Családi nappal egybekötött átadó ünnepséget tartottak a Kiserdő környezetében található játszótéren, amely egy Európai Uniós pályázatnak köszönhetően teljesen megújult. Korszerű modern játékokat helyeztek el, például csúszdás játszóvárat, fészek és forgóhintát, rugós játékokat, mérlekhintát és kötéllabirintust, a gyerekek és a szüleik legnagyobb örömére. Ebből az 1,2 milliárd forintból, ami most zárásra kerül, két olyan terület újult meg Nyíregyházán, amelynek már éppen itt volt az ideje. Az egyik, ahol állunk, ez a kisebbik része, itt a Kiserdők projektemből, ez a játszótér, amely már elég rossz állapotban volt, és elég vizes volt ez a terület. Úgyhogy ez került megújításra, és ahogy nem tudom, látszik, de nagyon sok gyerek használja azóta is, amióta ez elkészült. Nagyon szép, tényleg jó. Tehát láttam, amikor épült, rendben van. Tök szép játékok, biztonságosak találom, úgyhogy... Akkor tetszik. Így van, egyértelműen. Fogunk még jönni majd legközelebb is. Szuper lesz szerintem, későbbiekben is ki fogunk jönni majd a gyerekkel. Az egyik mászókás az különösen tetszik neki, azon nagyon sokat végigment már, úgyhogy szerintem kisasszonynak tetszik. Legelőször múlt hétvégén voltunk, és nagyon megörültünk, mert nem kellett kimennünk külön kalandparkba, hanem itt használhattuk ezeket az átmászókat, és hát eléggé lefárasztotta a kicsit, úgyhogy nagyon örültünk, mert biciklivel is jöttünk ki, biciklivel is mentünk, úgyhogy nekünk nagyon tetszett, főleg, hogy itt a Kiserdő, és még ott is pluszba tudtunk lenni. Akkor jó ötlet volt felújítani. Így van, mindenképpen, mindenképpen. A hintát kiporráltam, mert a mászókát. Mi rendszeresen járunk ide. Nagyon szeretjük ezt a játszóteret. Igen. Akkor jó ötlet volt felújítani? Nagyon, nagyon jó ötlet volt. Máskor is jövünk, az biztos. Hát mi is sokat járunk ide amúgy, mert a nagyobbik lány ide jár a Kodály Zoltán általános iskolába, és mi nagyon szeretjük. Tehát tényleg azt mondom, hogy nagyon gyerekbarát is, és nagyon érdekes játékok is vannak, tehát nem csak a hagyományos játékok. És köszönjük szépen!